Sziasztok! Ez itt a Gerilla Garázs. A mai videóban Máté fog egy kicsit beszélni a megosztó pick-upjáról. Aki ismer nagyjából, azt tudja, hogy az autó most már 5. éve szerepelt kint a MTS-en, és elég sok bőrt lehúztunk róla, és régi álmom volt valami olyan kreáció, vagy kreálmány, vagy valami, ami kicsikét megrökönyödteti az autós társadalmat, és egy olyan autót tesz le az asztalra, ami nem nagyon van az utcán, vagy kiállításokon, és eltér a szokásos ültessük le, tegyünk rá nagy felnit autótól. És régóta vágyam volt egy pickup, erről már beszéltem egy előző videóban is szerintem, és úgy döntöttem, hogy nekem kell egy pickup. Kicsikét ilyen Mad Max-es stílusban. Értem. Azért egy külső szemlélő ezt a dolgot úgy látja, hogy az a fogd meg a söröm effektus történt az autóval. Ugye a haverok összeállnak, és akkor a flexkorongokat nem kímélve összeállítanak egy ilyen kis kreálmányt. Van benne valami. Tehát tulajdonképpen az egész, mint általában AMTS előtt egy 2-3 héttel jött meg az ihlet, vagy az ötlet, mert nincs elég idő a két AMTS között, tehát nem lehet előre tervezni. Most is valahogy úgy volt, hogy talán egy 3 héttel előtte döntöttem el, hogy jó, akkor vigyük ki. Legyen akkor valami, csináljunk vele, hogy, és akkor tulajdonképpen ez is volt, fogd meg a sörömet, és akkor egyik este vettük az autót, betettük a műhelybe, és levágtuk a tetejét. Finoman szólva, és egyszerűen összefoglalva a dolgot. Persze ennél azért sokkal több előkészületes volt a dolognak, az előző videóban erről is beszélünk. Nagyon sok embernek a kezemunkája van benne, sok emberrel kell egyeztetni, hogy ez munkaidőn kívül, hétvégente, éjszakánként tulajdonképpen 2 hét alatt elkészüljön ez az autó, úgy, hogy az AMTS képes állapotba kerüljön, ami nem feltétlenül sikerült, mert aki ott volt, az látta, hogy még AMTS-en még szenvedtünk a hátsó kerékkel, mert hogy tulajdonképpen nem volt képes elfordulni a kerék, ezért még ott a helyszínen játszottunk vele. Természetesen ott hullott szét a féltengely is, hogy ne tudjunk vele beállni úgy, hogy azt mi terveztük, tehát azért szopatott minket eléggé szépen, hogy azt kellett az egész időszakban, ahogy építettük. Baromi sok időt töltöttünk vele éjszakánként, de ha valaki megnézi az autót, akkor azért látszódik, hogy nem az az összecsapott dolog. Ránézésre sokan mondták azt, hogy igen, csak le lett vágva a teteje, na bum. Az apró részletek, meg az egész kivitelezés tulajdonképpen hozta magát. Azt tudtuk jól előre, hogy az autót meg kell merevíteni, mert anélkül valószínűleg egy ilyen harmonika effektust fog csinálni. Ezért avval kezdődött az egész, hogy tető levág, és még mielőtt bármit csináltunk vele, kapott egy bukócsövet, idézőjelben, tehát ki lett merevítve a hátsó torony a B-oszlophoz. Onnantól kezdve végül is, amit találtunk a közelben, a régi autóból azt felhasználtuk, plusz bizonyos helyenként gyakorlott lakatosnak a segítségét kérve kialakítottunk egy használható platót, és úgy lett megcsinálva, hogy az ki is nézzen valahogy. Le lett burkolva, de minden az egész autó tulajdonképpen low-cost kategóriában lett összerakva. Amit tudtunk, azt magunk csináltuk, amit tudtunk, azt úgy szedtünk össze alkatrészeket, hogy tulajdonképpen saját magából építettük néha vissza a dolgokat, lásd szárnyatetőn. A plató része az raklapból készült, mert abból volt töménytelen mennyiségbe kéznél, és úgy lett bevágva oda, hogy az jó legyen, úgy lett kiszintezve, hogy az pont passzoljon. Tehát nagyon-nagyon sok idő ment el azzal, hogy ez ilyen legyen,
és nagyon sok apróságon látszik, hogy azért oda lett figyelve. Nem csak úgy oda van csavarozva az a rohadt perem a pick-upnak és a platórésznek a belsejében, hanem konkrétan szinte 3 centinként, ugyanolyan hegesztéssel, Moának a tökéletes munkájával, végig van az pöttyözve, hogy azt kell. Ő mondta, hogy végig is varja az egészet, mondtam, hogy nincs annyi időnk AMTS-ig, plusz meg nekem kifejezetten tetszett az, hogy látszódik a nyers fém és a nyers összerakása a dolognak. Amivel nagyon sok ideje ment el szegénynek, az a B-oszlop takaró fémlemez, mert az itt lett hajlítva, hogy az pont passzoljon az autóhoz, úgy lett beírdalva, hogy az pont azt az ívet vegye fel, mint az ajtónak az íve, és avval elég sok idő ment el, de ott is látszik, hogy nagyon precízen van odatéve, annak ellenére, hogy már mondtam, nyers maga az autó. Volt, amikor egyszerre 6-an dolgoztunk az autón, mert pont úgy értünk rá, de volt, amikor egyedül jöttem be, és egyedül reszeltem valamit éppen rajta. Ezek voltak a legszarabb időszakok egyébként, mert nem jó érzés egyedül egy műhelyben, ahol 6 fok van, és csak a zene szól. Plusz én ilyen társas lény vagyok, szeretek közben beszélgetni emberekkel, szóval sokkal jobban szeretem azokat a napokat, amikor mondjuk egy szombat volt, és már reggel 8-9 környékén bejöttünk a műhelybe, és este 8-9-ig nyomtuk akár 5-6-an egyszerre, és mindenki valami aprósággal szöszmötölt, és azt abszolút olyan szívvel csinálta, mintha sajátja lenne. Valahol ez egy ilyen közös gyermek így a csapatban. Az egész egy ilyen álomszerű dolog volt, hogy így hogy lesz egy tulajdonképpen használható autóból egy használható, csak egy teljesen más világ. És jó volt látni, ahogy a sok kéznek a munkájából a kretén álmom tulajdonképpen testet ölt. AMTS-en sokan körbejárták az autódat, tapogatták, nézték, hogy ez fólia vagy fényezés. Mit tudsz elmondani erről a különleges fényezésről? Valami egyszerű, ez egy olyannyira fényezés, ilyen nagyon speciális fémeffektet használtunk, amit flexkoronggal, lepkével értünk el. Tulajdonképpen fogtuk az egész autót és végigcsiszoltuk egészen fémig. Nem akartunk semmilyen különleges dolgot belevinni. Tény, hogy volt, én is hallottam AMTS-en, hogy hú de jó fólia. Valahol ez jöhet onnan, hogy fóliázással foglalkozom, lehet, de mindenkit elkeserítettem, hogy sajnos ez nem fólia. Nem 3 dimenzióban fújtuk meg az autót, nemes egyszerűséggel az utolsó előtti napon, ez egy hétvége, akkor nekiálltam, maszk, szemüveg, és végigcsiszoltam az egész kocsit, és szánt szándékkal úgy, hogy az ilyen a flexelésnek a nyomai látszódjanak benne. Tehát nem úgy, hogy szép legyen, hogy egységes, és sokan mondták, hogy miért nem húzom szárra. Nem akartam másolni egy már meglévő autót, így nekem ez pontosan így passzolt bele. Én már láttam előttem, és láttam már magamba azt a képet, hogy a agyon karcolt idézőjelben és felcsészolt felület hogy fog majd passzolni az alatta lévő ózéknak a frissen polírozott peremével, hogy egy olyan kontraszt lesz, ami figyelemfelkeltő lesz. Egyértelmű volt számomra, hogy az autó idővel, hogyha így nem lakkozom le valamivel, vagy nem teszek rá valamilyen megoldást, akkor elkezd patinásodni, hogy Leo szavaival éljek. Ez benne van a pakliban, és ez volt a cél. Tehát nem akartam azt, hogy lelakkozzam, mert szintén akkor egy már meglévő dolgot lőttem volna el. Tisztában vagyok vele, hogy az autó így valószínűleg sokáig nem fogja húzni. A 36-ok amúgy is nagyon-nagyon szeretnek rohadni, tehát ebben most nem nagyon segítettem a dolgon, hogy ezt meggátoljam, de nem is az a cél ezzel a kocsival, hogy ez most 5 évig kiállításra hordjam. Tulajdonképpen az első terv az volt, hogy AMTS-re kimegy, és talán szétvágjuk. Csak annyira sok embernek, annyira sok munkája került bele, hogy egyiknek sem volt szíve nekiállni, szétvágni, plusz AMTS-en olyan sikert ért el,
hogy elhívták utána még egy helyre, aztán még egy helyre, ha minden jól megy, talán most is megy külföldre, szóval ezt a szezont még biztos, hogy végighúzzuk. Addig annyit próbálok vele csinálni, hogy olyan helyen tárolom, ahol fedett részem van, és nem telibe kapja az esőt. Amennyire tudtuk, az autót letekertük, sőt AMT-sen ennél lejjebb is volt, pont ezért volt egy kis gigszer, utána kicsit visszabemeltük a fenekét, hogy elforduljon a kerék. Nagyjából ez az a pont, ahol ennél lejjebb már nem lehet engedni az autót, mert már nem lehet vele egy kavicson se átmenni, plusz így még át tudom tekerni a kormányt annyira, hogy egy olyan 6-8-ból meg tudok fordulni egy kétsávos úton mondjuk. A kerék tulajdonképpen AMT-sen debütált, előtte pár nappal hoztam el RS Viktortól, ez egy OZ-ceres, teljesen véletlenül futottam bele valamelyik Facebook csoportban, lelakott példány volt, azért is kellett a Viktornak a segítsége, ki lett polírozva a pereme, és ki lett görgözve előtte, hogy az úgy fosson, ahogy annak kell. Elsődleges szempontom volt az autó építésénél, vagy inkább rombolásánál, ki hogy nevezi, hogy az autó minden egyes körülmények között saját lábán és önerőből tudjon közlekedni. Amit nem nagyon segített elő az, hogy tulajdonképpen egy napot szoptunk azzal, hogy beinduljon az autó, mert valami abból kifolyólag valahova nyúltunk, és az Istennek sem akart úgy indulni, hogy azt mi szerettük volna. Külföldről Messengeren keresztül kértem segítséget egy barátomtól, és ő adott el olyan tanácsokkal, ahol eljutottunk oda, hogy az autó ismét működőképes állapotba kerüljön, és valóban itt az AMT-s előtt magától állt fel a trailerre, onnan magától állt le, és tulajdonképpen, ahogy ráfordultam a pavilonnak a bejáratára, és lett volna előttem az a kép, hogy mindenki feláll a platóra, és begurulunk együtt a pavilonba, ehelyett az volt, hogy én ültem a kocsiba, és mindenki más tolta az autót mögöttem. Ők röhögtek, én annyira nem, emberek meg néztek ennek, annyira nem örültem, ezért, mert hogy nem saját lábon mentünk be, de ezt a dolgot is utána orvosoltuk, és azóta az autó magától áll fel, és magától áll le a trailerről, mert ugye közúton vele sajnos nem tudunk közlekedni, papírok hiányában. Első körben a Baláék által épített és megcsinált bőrbelsőnek az első ülései voltak betéve az autóba. Ezzel volt kint AMT-esen. Ez egy baromi jó kontraszt volt a külső és a belső között, hogy mennyire szép a belseje és mennyire nem szép a külseje. Aztán sajnos, mivel az autó nem zárható és a plató nincsen szigetelve, ezért nem szerettem volna sokáig húzni ezt a dolgot, hogy az legyen benne. Így sikerült szert tennem Banditától az ő régi üléseire, ami tulajdonképpen egy E30 ülés váz, ami le van színterezve, na és ez már abszolút passzol ennek a kocsinak a külsejéhez. És így már az autó tulajdonképpen bárhol tud állni, mert nagyobb kárt már nem tud benne okozni semmi sem. Ezeket az ülésekért egyébként külön köszönetet tartozom a Banditának, mert egy kultikus E30-ból lett kiszerelve az az ülés, és roppant megtiszteltetés számomra, hogy az én autómban él tovább az ő autójának egy darabja. AMT-sen a Gerilla Garázs standon álltunk kint 4 autóval, és tulajdonképpen a másik 3 autóra 100-szor annyi pénz és munka volt ráölve, mint erre a pick-upra, és valahogy mégis a tömeg inkább a pick-upnál volt. Ebből is látszódik, hogy olyat sikerült alkotnunk, ami más, mint az átlagos. Nagyon megosztó lett. Tehát mivel AMT-sen debütált, ezért előtte nem volt semmilyen reakció rá, ott láttak először publikum az autót, és valóban amit lehetett, az kapott. Tehát volt, aki jött, hogy tök jó, de mikor lesz befejezve? És így, aha, de figyelj, ez kész. De hát nincs lefényezve. Mondom, pont ez benne a poém. Ezért van így csinálva. Volt, aki odajött, és 14-szer fogott kezet velem, hogy úristen, mekkora dolog, és fú, és tök jól néz ki, és de hülyék vagytok, hogy ez fú, meg hű. Ez a részhez baromi jól esett természetesen. Aztán a legtöbb ember azt tulajdonképpen megállt előtte, és így láttam, hogy nem érti. Egyszerűen nem tudja felfogni, hogy most mit lát. Tehát mi ez? Nagyon sok ismerős haver, barát jött oda AMT-sen, hogy lehetek akkora barom,
hogy flexkongot emertem arra a gyönyörű szép Bacardi kólás autóra, amit előtte 2 éven keresztül hordtam kiállításokra FX36 rendszámmal. Ott megtetszett az a dolog, hogy nem értik ezt a dolgot, és mennyire nagy poén ez, hogy az van szétvágva. Nem titok, hogy igen, valahol ez volt a célunk vele, viszont talán most van az első olyan pillanat, ahol nagy közönség előtt elmondanám, vagy célszerű elmondani, hogy bár kicsikét megkattant az agyunk, és mindenki hülye ebbe a csapatban, de ennyire azért nem. Természetesen nem a Bacardi kólás autót vágtuk szét, arról le lett húzva a fólia, tulajdonképpen vissza van állítva gyári állapotára, amennyire azt lehetett, mert nem titok, hogy azért hagyta abba ő a pályafutását, mint FX36, mert a 4,5 centis haszmagasság miatt tulajdonképpen elfogyott az alja, és egy 18 TDS-re nem fogok vagyonokat köteni, hogy kilakatoljam. A pickup egy Donorból készült, amit hozzávettem, de utána derült ki, hogy tulajdonképpen a 18 TDS menthetetlen. Ezúton szeretnék elnézést kérni mindenkitől, akinek nem mondtam el egyből a szemébe, hogy ez nem az az autó. Egy-két ember volt olyan szemfüles, Ati M3 például, akinek elmondtam, hogy hát lehet, hogy ez ugyanaz, és közölte, hogy nem baszol át, mert ez kék. Igen, ez egy kék színű autó volt, az pedig egy fekete, amin az utcán jártam. Van még egy Opar ember, akitől elnézést kérnek kérnem, és elnézést is kérek tőlük, többek között Faragó Ati, aki tulajdonképpen cikket kapott a car stylingra. Ha alaposan megnézzük az összes riportot, az összes cikket, az összes leírását az autónak, én sehol nem mondom, hogy ez az az autó, bár nem is cáfolom, mindez csak a poén kedvéért történt. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok! Ha tetszett nektek a videó, akkor lájkoljátok a Facebookon a Guerilla Garást, illetve Iratkozzatok fel a Guerilla Garázs csatornájára a YouTube-on, és kövessétek a Guerilla Garást az Instagramon. köszönjük szépen! Sziasztok! Sziasztok!